Ez igen, fiam. Ügyes vagy. Kijött a büfit. Ügyes vagy, kicsim, Hogyha ügyes utána vagy. egy jó büföt tűnik. Ügyes vagy, nagyon ügyes Nyomjál vagy. még egyet. Nyomjál még egyet. Nyomjál még egy büfit. Mutasd meg, hogy tudunk állni. Mutasd meg, hogy állsz. Kicsit így még, mint a Eiffel torony, vagy a pizzai Eiffel torony, olyan vagyok, de alapul. Hát de 3,5 hónaposan azért az nem semmi, hogy tudok állni. Fogd meg a kezem. Hopp, na, megfogod ezt is? Itt állok, apával. Ez az. Hopp, és lecsicsolok határa. Már elfáradtam egész nap. Toljunk az arcon egy kis kaját. Ha? Szörfözöl? Megint? Vízisíjjelünk vagy szörfözünk? Melyiket? Melyiket? Melyiket akarod? Szörfözünk? Na, gyere, álljál fel. Álljál fel. Jó van, apu, adjál már. Ja, Adjál már fel. lefekvés előtt hagyjál már békén. Adjál már fél. Nehogy egy kicsiket torna belefér. Tomaszkám. Nem, most jól laktam, apu, most nem. Tudod, mint egy kis kaját, azt még ennék. Egy kicsit azért megnyomatunk az arcba. Nem kell neked, ez már úgy látom. Na, kicsi? Lehet? Na, erről van szó. De ne birkózz ki. Figyelj, fiam, ne birkózz ki. Már van, amikor elkapja az üveget is. Ez így fogja rendesen. Na? Olyan hosszú fiú vagyok már. Olyan hosszú fiú vagyok. Imádunk tégedet. Imádunk téged. Te kis uram. Nem kell már. Úgy érzem, elég volt. Tele vagyok, mint a déli busz. Nézem, hogy miattul ott fúj itt anya. Anya, mit csinálsz? Ha? Mit csinálsz velem? Mi ez a piros pöccsöt? Mondjál valamit. Mondjál valamit, drágám. Mondjál valamit. Mondjál a videókamerában, mondjál valamit. Ez mi volt, Hapci? Hapciben ő vagy? Apa szokott ilyet csinálni, igaz? Egy ilyen fél Hapci volt. Na. Jelentkezel is? Jelentkezni is? Igen, mondjad szépen. Beszéljél egy kicsit. Tamáska már iskolával. Igen. Beszéljél, mondjad szívem, mondjad, beszélj. Mondjad. Mondjad szépen. Mesélj egy kicsit. Mondjad szépen. Na mondjad. Mondjad. Mondjad ezt a kis történetet. Mesélj. Mesélj egy kicsit. Mesélj. Ó, te imádok.